Na hallom mindenkinek, sziasztok srácok, a mai videóban nem hallanak, mert kiléptem a Discordból, megnézzük, hogy mit fognak csinálni. Hogy ellopják-e a brénatjaimat, vagy nem? Lopnak. Scammerek. Nézd meg! Nézd meg! Scammerek! Ezt nem hiszem el. Ott viszi burgoromat, és lopják mindent kifosztanak ezek a... Nincsen megbeszélve, azt mondták, hogy lépjek kicsit le a Discordról, azt mit csinálnak? Fellépek ide, azt lopják a izéket. Ezt nem hiszem el. És ellopják a brénatjaimat. Ezt nem hiszem el. Ez most komoly. És elrejtik. Úgyhogy nem tudják, hogy... Ezt nem hiszem el! Mekkora scammerek már! A izémet elloptak. Ezt nem hiszem el, mekkora scammerek már! Ott lopják a izémet, szétfosztották a bázisomat, basszák meg! Ezt nem hiszem el. Ja, hát... Híha! Hát ebből nagy baj lesz. Csak ennyit akartam. Na, sziasztok. Várja. Még valamit csinálnak. Viszik a brénatjaimat? Nem akarják. Tudom, hogy ez van közben. Na, ennyit akartam. Sziasztok.